Szevasztok, örülök, hogy itt vagytok, és most működik a mikrofon. De érdekes. Oké, játék vissza. Gyere már vissza, játék. Nem, de nem akarja. Na, mikor oda kattintok, hogy megkeresgéljem, akkor előbújik, jó van? Oké, tehát azt hiszem, ezt csináltam, igen, oké. Tehát megpróbálunk a végére jutni a játéknak, most már gyerekek, mert már idegesít. Szóval, ugye legutóbb ott tartottunk, hogy idegenekbe, vagyis hogy idegenek tűnő valakikbe botlunk, és megtámadtak minket, és menekülni kényszerültünk, úgyhogy a összeszedett terekéket a hajón raktam össze, úgymond, mert csak relatíve virtuálisan van ott amúgy, de ugye frissítés, küldési, Unity az egység. És közben kiderült, hogy van itt egy egyház, vagy két egyház, akik nél hasonló kijelentések vannak, mint amiket a csillagszülöttektől hallottunk, ugye a csillagszülötteknek nevezik magukat, Starburn, és az olyan érdekes dolog. És most ennek eredünk utána, mert ez a fő rész, ugye. Ugye átalakítottam a teljes mértékben a Skydance, Space Dance, nem is tudom mi a neve már az űrhajóban. Keeper Aquilus, can we have a moment? Oh, Mateo, it's been too long. How are your parents? Your mother still struggling with that azalea garden? No, she figured that out a while ago. Had to adjust the pH levels in the soil. But, Keeper, I didn't come to catch up. Oh, well, what's on both your minds? Oh, yeah. How humanity comes together. How we are to love each other even as our universe becomes even more complex. That's not exactly what we mean. Keeper, when you talk about unity, well... Perhaps you should talk about this inside. A titok, gyerekek. Mégiscsak van valami titok. Na jó, na menjünk be. Sanctum Universum. Egy háromszög a jelük. És körben, ez is érdekes. Körben. Itt a szara. Ő is akar velem beszélni, mindenkivel összevesztem már. Ez milyen súlyos majszkapondor. Now that we have a little privacy, why don't you tell me exactly what it is that brought you... Azért jöttünk, hogy csak. They're like nothing we've ever seen, Keeper. Gravitational distortion, sub-audio harmonic sequencing, unidentifiable energy fluctuations. I caught half of that. So, these things are unusual? Even in yours? There have always been mysteries that seem to defy our understanding of the universe. We enter life as an act of someone else's faith in us. There's no way. So you've pushed into the unknown, not know. I think I can. If you're willing to find your way in the dark for a little longer. There's an old story, far older than the Sanctum Universum, of someone who walked the settled systems. This pilgrim claimed he found the true meaning of unity. I always thought of it as just a parable for trying to bring humanity together, but maybe. In my story, the pilgrim met the founders of the House of Enlightenment and the enigmatic cult of the Varun. And then he goes to his final resting place to live out the rest of his days in contemplation. But what if the story isn't a metaphor, but a code? Yes, something must be there. I just can't put my finger on it. Maybe the answer will become clear when we have more. The House of Enlightenment. Másik háznak is The van valami Enlightenment verziója. out of the well here in New Atlantis, helping the rune worshippers are more enigmatic. But I visited her a couple of times.
stay here with the keeper. We need to catch up. And I wouldn't mind asking him a few more questions. Megkeressük azt a másikat. Ők a harcos verziói ennek az egyháznak. A másik fele úgymond. Ők meg tűzzel, vassal. Ó, megvilágosodás. Teljesen megvilágosodtam. Abszolút mértékben tökéletesen világos vagyok. .9 a gravitációja. Na most melyik? A varungfogója, a megvilágosodás házával. Először a házzal beszélünk. Hátra megvilágosodunk. Na nézzük. Érdekes fordulat. Azt hittem, hogy sokáig, hogy csak egy kiegészítő, hogy ezek miért rohannak. Már megint minket akarnak letartóztatni? A hócipőm tele lesz vele. Ezek miért rohangálnak? Ez most súlyos. Mi ez a? Ezek most rám lőnek? Mi ez a lövöldözés ott? Nem rám lőnek. Ó, anyám. Itt beszorultam közéjük. Nagyon súlyos. Ajjajjaj. Na, gyerünk már. De hogyha balhé van, akkor mi arra rohannak? Tehát nem is értem. Na végre. Anyám, az is elrohan. Semmilyen bámészkor nem. Ez is össze-vissza rohangált. Ó. Fordulj már meg apám. We run a number of social programs from financial aid to food banks. Ahó. Nem tudok, na végre. If it's about the financial or food assistance programs, we are backlogged. Don't. Oh, you're not. We don't mean to be intrusive. Any information you could provide would be very useful. Listen, I've talked about this with him a ton of times, and there's no record of a Unity pilgrim, but since you both insist. But there is a series of exchanges the founding members recorded in a lot of detail. It's the closest thing I have to what Aquilus is describing. A man walks into the first house of enlightenment. The founding members just call him the Drifter. So they think he's a charity case at first, but no, the Drifter asks them a bunch. If your philosophy is built on an individual's own morality, what about the second person? That second person might disagree. Isn't the problem of two what you're really looking for? And it kind of goes on like that. He comes back every week for a year, same conversation every time. Second person this, the problem of two that. A kettő problémája, de érdekes. Honestly, I think the founding members made it all up. There was a little more hesitation being openly atheist in the early days. I think they were experimenting with writing their own scripture. Fortunately, that got abandoned pretty quick after the records of the drift. Always happy to help. Can I help? When you have a moment, I'd like to speak to you. Thanks for taking the time to talk. I want... When you pulled it from the rock. Oh. No, I don't think you understand. How did you feel? Jaj. That's an interesting reaction. When dealing with the artifacts. True. But the artifacts are so different. So alien. And I'm certain one of them... Agreed. Unfortunately, there's no way that I know of to reply. And believe me, Frustrating? No. Bewildering? Yeah. It would be... Oh, well... I knew I picked the right person for the job. Look, I wanted to... And I also wanted to say... Nice talking to you. Hope you find whatever it is you're looking for. Na jó, akkor menjünk, nézzünk, beszéljünk ezzel a fogójjal, vagy mi?
űrkikötő. When you have a moment. Nem kell a szemeted, baszki, hagyjál már. Agresszívan lezárom. Lerázom, lezárom. Oh, I've always liked that statue. It's beautiful, isn't it? I wonder what the artist was trying to... Join. Jussziszek. Na nézzük azt a foglyot. A visitor? I have all the company. He knows not the truth. He sends another. Perhaps you should hear us out before you... The great serpent waits in the shadows. He will entwine. That is the truth. Anything you could tell us would be tremendous. Yes, I have spoken to your keeper. Jinan Varun meets the unbeliever. He gives false prophecy to Jin, but the unbeliever returns. Jinan realizes the great serpent is testing him, and he will not be found wanting. Remember these 4 things, Jinan, the unbeliever says. Remember these 100, and that is all. Then we are done. Vissza Aquiliushoz. Most itt... hol jöttünk be? Itt ez a lóti-futiság ebben a játékban, ez az egy, amit nem szeretek. Oda vissza kell rohangálgatni. Contrary to what you might have heard. Na, legalább ma sokkal nyugodtabban tudok hozzáállni a dolgokhoz. And Sergeant Yuri just happens to be an old friend. Ja nem, basszus. Sikerült elnyomnom. Nem baj, megérkezünk, újra visszaszállunk. Gyorsan, lassan, közepesen. Van minden, gyerekek. Olyat, akkor valami hiányzik. Mondjuk a történet vége. Szarát ott hagytuk, jó van? Úgyis minden szart rám akartuk málni, tehát... Te szemetekkel telenyomni a zsebemet. De ezt találtam neked, jó lesz? Nem. Azért jó az úrálás, mert ilyenkor közben nem fogyasztok levegőt, mert nem futok. Even just the sound of his voice. Messzebbre el lehet menni, illetőleg a sebességem az, amivel futok. Tehát azt a sebességet visszük magunkkal a repülésbe, amivel megyünk a talajon. Na, miért nem? Na végre. Oldalra mentem, de előre meg nem. Oh, you're back. What? Planets are often named by number. What else did you learn? If there really is a location the Pilgrim wanted us to find, was there anything else? Yes. What he added to infinity. Let's see. We have something that could be court infinitum addendum. What if we break down the parts? No systems named finite or add. Yes, that's it. The second planet in Indum. At 4 and from there, before you go, you've now spoken to many. I know you're looking for a specific unity, but conviction, another word for strength.
Your only path is forward then? Conviction is what gives... Well, A meggyőződés, így van. I won't keep you any longer. Mert keressük az igazságot. Hát, persze igazság sosincsen, gyerekek, illetve két oldala van minden igazságnak. Hogy szokták mondani, nincsenek alapértelmű igazságok, de akik ebben nem hisznek, azok ezt nem tudják megérteni, mert ez akkor is van szent igazság. Ilyenről ne is filozófáljunk és vitatkozzunk, mert nincs semmi értelme. Oké, úgyhogy megyünk. System Rules Network. Ó, hova nem megyünk. Ja, csak ide a vonathoz, jó? Irány a vonat. Irány a bolygó. Tehát baszki, hol is van? Megvan. Sky, nem a biztonsági őrt akarom rátni, hanem a Skydance-t. Oké, tehát kiderült, hogy ezekből a dumákból, amik itt vannak, különböző szent szövegek, ez egy koordináta rejlik benne, és most megyünk arra az igazság, vagy egység, vagy milyen bolygóra. Milyen gimbói? Indum. Ugrunk. És megnézzük, mit találunk ott. Nem támad meg minket senki. Ó, de kár. Valami történt. Zarándok pihenőhely, Franking állomás. A zarándok pihenőhely lesz minden. Ha megint érdekes lesz majd, ha ez egy zarándok pihenőhely, akkor mi az, hogy mi találunk ott bármit? A zarándokok ezt már rég széthordták volna a francba. Hiszen szent dolgok, előbb-utóbb magukévá teszik az emberek, még azzal a hittel is, hogy ők csak nem lopnak, hanem hogy megőrizzék de nem lopnak. Az ember sosem lop, hogyha magáévá tesz valamit, tudjátok. Mint amikor az emberek ellopták az indiánok földjét, az sem lopás volt. Meg az sem népírtás volt, mikor megölték őket. Természetesen. Ugye? Attól függ, hogy ki írja a történelmet. Minden mindig el volt. Oké, tehát. Szergezett. Zarándok pihenő, illetőleg uráni, és urán van ez a legszívesebben mennék megnézni azt a hajót, de megyünk, megnézzük, gyerekek. $1,24G, óriási. Még több oxigént fogyasztunk. Hopsz, akadjunk már. Hol van az a hajó? Valahol arra fel. Tényleg jó messzire ment. Ki ne ficamodjon a bokánk vagy valami. Ez kiürült, ebben van még lőszer. Itt van mi? Itt van az orrom előtt. És erre kiderül, hogy valami műszaki hiba miatt leszállt ember lesz. Hopsz, fagyjunk le.
Bíbor flotta. Akkor nem, ez már milyen. És föl is szálltunk a francba. Nem. Nem kiszáll, basszus. Ez most mi? Ez hogy sikerült? Ó, már. Ez a kijárat lesz szerintem. Te meg jó lenne, hogyha... Kalóz, szóval, de én is kalóz vagyok, basszus. Most akkor nem ölhetem meg őket? Ezeket nem tudom megölni. Bíbor flotta kapitánya. Miért nem tudom őket megölni? Most már az is baj, hogy kalózokat megölök, akkor intenzíven elmernek az élek a fejlesztők a büdös picsába. Első, nem, mondjuk videóban, live-ban, első végig játszás, de úgy végig játszottam már a játékot egy másik mentéssel. És sikerült belefutni ebben a végigjátszásba szinte mindenben, amit lehet. Tehát voltunk kalózok, voltunk rangerek. Persze a kalóz nem önszántamból akartam lenni, és sajnos így alakult, illetőleg most meg kéne néznem, hogy nincs-e valami, bármi, ami lopott minden abban a hajóban, tehát ami csempész áru ne legyen benne. Az összes többi az okés. Például a raktárban ne legyen, vagy lopott holmi. Bármi. 10. végig 10-szer. Tudom, most is többször végig tudjuk játszani, de... Most itt van a Arvinál is, oké, illetőleg, na várjunk. De hogyha megint van valami rohadt szarsága, a hullák még itt vannak a hajón, ezt jó lenne megtalálni. Hello. Akkor nem fogunk tudni leszállni, mert csempész áru van a hajón. Ó, ez a kijárat, vagy ez mi? Ez csak egy ilyen vak alagút. Ó, megvan a rohadék, egy van. Általában 2 szokott lenni ezekből a vackokból. Egy ilyen hajón. Ahó, csináld kicsit. Starman 2, igen. Hát a második Starburn-nek már lassan én is a végén vagyok. Sokkal gyorsabban megy az összegyűjtési a Starburn-ként. Remélem, hogy nincs több. Glad to see you're back in one piece.
Mondom őszintén, én inkább másból ölöm az időmet, mint ebbe. Tehát egy végigjátszás olyan kurvára elég volt ebből a játékból, tehát egyszerűen nem tud lekötni a játék. Ahogy egyszer végigjátszottam, és onnantól kezdve már holtunalom az egész. De tulajdonképpen láttunk mindent, amit a játék föl tud mutatni. Egy végigjátszásról. Akkor onnantól kezdve nem tud érdekelni már sajnos. Érdektelenné vált a dolog. Azt, hogy alfa kell, ne az alfára, menjünk a Cheyenne-re. Cheyenne. Oké. Aki van. És szálljunk le, és le tudunk szállni. Jó, akkor nincsen már több ilyen szar. Ha valami csempészárulna a fedélzeten, akkor nem tudunk leszállni, ugye, akkor megállunk a bolygó körül, és bízunk abban, hogy nem veszik észre, vagy elfogadják a lóvét, vagy megint lecsuknak minket, és mehetünk a sítyre. És abból megmondom őszintén, elegem van. Megvettem, igen, megvettem a játékot. Voltam olyan hülye marha, hogy megvettem. Megmondom őszintén, a fele pénzt éri meg durván. Nem rossz egyébként, legalább az, hogy nem futnak komoly hibával a játék. Ez már egy nagy szóvalbetes dától tényleg. Tehát elmúlt időszakokban valami katasztrofálisan szar minőséget produkáltak. Na jó, nézzük, azt mondja, hogy milyen hajóid vannak eladók. Azért nekem van ugye elvileg 4 hajóm. Hé, van még egy Ramblerem is. Itt van a Skydance, a Frontier, Eagle Flight. Ez 13 000-nél. 12 000. Regisztráció. Na, azt mondja, hogy álljunk át a Skydance-re. Ó, nem tudunk átállni. Basszus, nem jó. De ezt még nem lehetne egy húzat alatt megoldani. Hát igen, örülj neki. Azt mondja, hogy... I'm sure you can find something you like. Hát ezzel sokat nem keresünk, mert pici hajó. Érték 206. Mi van? Tehát ezt 206 kreditért tudom eladni? $10,000-ért fogom regisztrálni a hajót, hogy 2000-ért el tudjam adni. És ne szígyem a kurva fejlesztőket, ugye gyerekek? Tehát ne. Tehát, hogy szopatnak és szivatnak, ahol lehet orbaszájba minket a játékba, és ez nem tudom, miért nem tűnik föl az embereknek. És most el tudom adni kurva tetves 2000-ért. Ennyi a diffi. De ugye már ebbe is volt... Ja nem, megvan, oké, ez csak egy valamelyik elemé. Aha, a fegyvere 2200, igen. Rájöttem közben, hogy mert rá volt valamiért ez, ugye menve a fegyverrendszerre, az 2200. De ettől függetlenül tényleg, tehát 9-10 ezerért regisztrálom őket, és akkor eladom őket ennyiért. Az kicsit durva azért, tehát konkrétan alig keresek rajtuk valamit. És ez szörnyű. Várjunk. Hol a hajó? Ja, ott a hajó. Nyomás vissza. Oké, vissza még egyszer, legalább... Oké, még egyszer leszállunk. Hű. Eladó drágán regisztrálja, igen. Lehet, hogy a kalózokhoz kéne vinnem. Oda is bejáratos vagyok már. Krix vagy nyele vannak a...
csillagnak, ahol a kalózok vannak, szóval de simán be tudok menni, hál' Istennek, mert legalább nem fognak támadni. Aha, jó. Mikor húzzam ki? Tehát még ennyi időt töltsek el a játékkal ahhoz, hogy bármit is kihúzzak. Célirányító rendszerek. Szociálisban lenne? Amit gasztronómia, gyűjtögető, krediteket találunk, zsebtolvaj. Nem tudom, melyikre gondolsz. Kösz szépen. Azt mondja, tudományok. Nem tudom, melyikre gondolsz, egyébként skill. Azt mondja, hasznos tere feloldja, hasznos tere, na jobb lesz. Hajód végsebessége 10%-kal nő. Energiahajó fegyverek sebzése ennyivel nő. Azt mondja, hogy azt mondja, minden rendszer 10%-kal gyorsabban javul, az viszont jó. Hajó, rakéta 10%-kal nagyobb, automóbil. Nem tudom, mire gondol, viszont ha minden hajórendszer 10%-kal gyorsabban javul, az nem is rossz. 5 hajójavító készletet kell használnom majd ahhoz, hogy bármi legyen. Ezt a hajót már így átalakítottam, hogy kisebb legyen, és akkor így egyszerűbb lesz a móka. Gyorsabb is lett, jobb is lett, fegyverzető erősebb lett, úgyhogy hurrá! Megyünk most már tényleg az arándok helyre, követjük a küldit. Megint mibe fájtam, meg összetörtük valami minket, vagy 1,24 a gravitáció, tehát nagyobb. Az egy jelentős különbség az 1,24G. Keressünk nyomokat az egység téma, Unity gyerekek. Hát a Unity az elég botrányos egyébként, amit nem mondjak, tehát. Még az igazgatóját is kirúgták most éppen, meg is értem, hogy miért. Úgyhogy még egy picit várok vele, és remélhetőleg a végén sem fogom tudni használni. Tömítőanyag, de ez nem lopás egyébként itt, tehát traumacsomag. Fűszeres férgek, na hagyjatok már végén tényleg. Hidraulikus bilics. Ide adnátok a hidraulikus kulcsot? Tehát meg ilyen pár ilyen szó, ami amúgy tök hülyeség, és nincs értelme neki. Zarándok pihenőhely. Na keressünk akármiket. Azt mondja, hogy meg is van. Azt mondja, pilgrim írása 2. Ja, hát eléggé baj, hogyha a legnagyobb baj, hogy törődöm minden, azt mondja. Hol van ide a bejárat? Ja, itt van az orrom előtt. Oké, pilgrim írása 2 kéne, megvan. Tehát magyarán nem szereti saját magát, illetve azt, amivé vár.
A zarándokok. Mindig így van egyébként, tehát hogy mindig félreértik az emberek a másikat. Mert mindig azt akarjuk hinni, amit akarunk, és ezt mindig belemagyarázzuk mások tettébe, viselkedésébe, bármibe. Tehát... I don't know if our instrumentation's rated for long-term exposure to this level of cold. Milyen hideg? Nincs is hideg. Kalibrált, navigátor, űrsisat, nem kell. Oké. Bla bla bla. Oké. Pilgrim írása 5. A különböző múltjaimban is lehetséges jövőmön gondolkodom, mint a multiverzum. Tehát tulajdonképpen rájött arra, hogy vannak multiverzumok. Szerintem, meg a valóságban nincsenek multiverzumok. Kis filozófiát próbálnak a játékba csempészni. Na, hogyan? Ha. Na nézzük. Az egység utolsó darabja. Oké, megvan a következő nyom. Tehát megyünk oda. I have things for you. Hű, ez jó messze van. Jó, el tudunk odaugrani. Elég nagyot tudunk ugrani, hál' Istennek. Ősi romok. Ahó, gyerünk. Welcome back.
Na. Tehát igen, látnom kéne, hogy mennyi a gravitáció, hogyha így megyünk, de néha képes arra, hogy nem mutatja. 1,3 a gravitáció, tehát kicsit lassabban. Ha. És ráadásul fertőző vízbe kell menni. Ó, de jó. Nem jól csinálom. Majd még egyszer fussunk neki. Már 1,3 a gravitáció, de szép nagyot lehetne ugrani, illetve megnézem mindjárt, hogy mi ez a betegségem, amin van. Azt mondja, hogy szerintem nem ez volt, de mindegy. Mindenre jó dolog. Nem tudom mi ez, státusz. Antibiotikum. Nem is írja. Hogy szerintem azt írja, hogy már bevettünk valamit. Kevesebb időt töltünk a vízbe. Oké. Ami a fura, nem támadnak. I suspect it was placed here for some sort of specific purpose rather than Ó, hogy már. Na igen. so. Cute. Nem látom, hogy ennyi volt. Mehetünk vissza, hát ez eléggé gyors volt. I picked up something you might be interested in. Itt van a Krix, ez a Bíbor flotta helye. Ugrunk. Nem mondod. Nem adja meg magát.
weren't invited to this meeting, but much of our conversation has been about. I will personally guarantee your. And think of it as a ceasefire meeting. Your one. Oké, valami válaszokat kapunk. Good. See. Érdekes, hogy a hátulján lévő dock az kompatibilis a miénkkel. De fura. De fura. Szóval akkor mégiscsak földi hajó. How have you been? Próbáljunk már valami fegyverzett... Nem jó helyre jövök, basszus. Egyre följebb. Tehát akkor végre tudunk beszélgetni ezekkel. Ó, egy csillaghajó belseje, gyerekek. Ó, óriási. Elég puritán, mit nem mondjak, tehát. Viszont elég durva. Az így is tériszonyom van, gyerekek, tehát... Ó, anyám, itt még milyen tériszonyom lenne. Tehát... Nem már, basszus. Nagyon hülye ez a rendszere a játéknak, hogy amikor kezdődik. Tök háttal vannak nekem, tehát... We are not a monolithic people. The Starborn are individuals. We are all in it for ourselves. Some of us, the emissary threatened your ship, demanded you hand over your artifact. How is that so different from what I did? We needed to warn you off. For whom, exactly? I say whoever can... Hold on to that determination. The Unity. You are on the path to it. It is a place, a gateway. So, I gotta say, this part Ő a is more szem. awkward than I Csak thought. nem látjátok, de ő a szemkó, aki Hiding my meghalt. face was way easier. I'm not who you think I am. This universe is Tehát where I came multiverzum. from. Ez olyan népszerű lett utóbbi időben, de szerintem a valójásságban nem létezik multiverzum. Vagyis, hogy valahogy létezik, csak nem úgy, ahogy ők gondolják. I collected the remaining artifacts, and they opened the way to the... That is the Unity. And that's the problem. All the artifacts are needed to complete the armillary, and open the way to the Unity. In every universe, the Starborn. You've witnessed the power granted by the temples. The anarchy that can be unleashed. Here it comes. The emissary tells you only... You're twisting what I mean. They're hypocrites. They used the chaos caused... I attacked your lodge because I wanted the artifact. That wasn't some morality play. You didn't survive because of righteous... As I have done. Countless... I was also human once. But what does it matter who or what I was when eternity is within your grasp? Ez az a pap, akivel beszéltünk. You're learning. My other self wants you to walk the path he walks. To give up. Easy for a person who's seen everything, done everything. You've never come this far. Not in all the universes I've seen. You're going to tip the scales one way or another. You're already in it. I want a truce. Between all three of them. Yes. Let's see how willing.
Valamelyik oldalt választjuk. Én mindig utálom ezt, amikor rákényszerítik az embert arra, hogy... I'm sure you have more questions. It is not an easy experience to describe. You will be leaving this universe behind. Maybe that's why it offers the choice. Different. I never know who you are. It's hard, but each universe is precious in its own way. Mine will... When all the artifacts are assembled, the device they create is called the armillary. Through it, you can reach the unity. You might think whoever created the artifacts and tehát nem tudjuk még mindig, hogy ki építette ezeket, de ha átjutunk rajta, akkor ilyen csillagszülöttekké válhatunk. Óriási. És különböző... legkönnyebb utat válassza. They enter the unity, take artifacts from others. I am many things, but I would never tell anyone. The emissary. Oké, na ciao. Before you leave, ne adjál semmit, igen. Seek the moon of old Earth here. And I am sorry we have not all. I hope you will. You should also talk to your colleagues in Constellation. Part of me wonders what they will all say. Aztán megint kaptam mindenféle vackot. Konkrétan semmire nincs szükségem, de is kapom ezeket a szarokat. Ez van. Örülök neki. Na nézzük, azt mondja a hajó. Na menjünk akkor tovább vissza az Alpha Centaurihoz. Mindjárt kiderül, hogy mi derül ki. Még. És menjünk el a Holdra, illetve vissza a Földre. Hey, when you have a moment, I'd like to speak to Már megint. Look, the fact that you risked your life to save me, then I'll say it again. My only wish is that my rescue, he was one of my closest colleagues. I really wish I could believe that. Charter at Constant. Yet all the while, I've been... Had I not pushed so hard? Of course I can. Hát akkor vállald a felelősséget, aztán legyen lelkiismeret furdalásod, hát a te választásod, tehát az emberek ilyenek, tehát ha fölöslegesen csinálunk valamit, amiről nem tehetünk, de akkor is vagy magunkra vesszük az egészet, vagy esetleg másokat hibáztatunk, ugyanaz, ez egy tök fölösleges dolog. Vannak dolgok, amikre nem lehetünk hatással, vagy senki nem lehet hatással, amiatt teljesen fölösleges akár idegeskedni, aggódni, bármi, ezek meg fognak történni. És ezt sokan nem tudják agyilag megértelmezni. Ez a rendőr meg itt nem hagy minket békén, és húzzon francba. De most már... Megmondták, hogy szexeljünk sokat a játékban. Megmondom őszintén, eddig nekem senkivel nem sikerült itt szexelni. Még csak az esély, talán egyszer-kétszer is fölvillant, de soha. Senki nem dobta föl, vagy nem, na jó, hagyjuk, tehát eresszük el ezt is. Hey, I've been talking with the others. You know. Thank you
I'll have everything set up. Ez innen mindegy, szóval nekem erről teljesen más a fölfogásom egyébként. You found it, didn't you? The meaning of unity. Wait, say that again? Több univerzum. You can't possibly mean what I think. De igen. Let's take a step back. This is everything we've been building. Could you explain the part about multiple units? Yes, I wouldn't mind a little more. And that's why the Starborn want the artifacts so desperately. They're the keys. I don't even want to think about the physiological changes you'd need to travel between. Plus what it would do to the mind? Enlightenment? You have the opportunity to reach the closest thing to your god that might exist. And you're second guessing? Ez is igaz. One doesn't approach the afterlife without... You're right. We have... I know this has been a lot for everyone to take in, but we finally... Not to make a sharp turn in a grand tale, but... Let me know when you're ready to follow up on... Oké, kösz szépen. These last glimpses from the eye are from the farthest fringes of known space. Could be... Catch a smile out there. Olyan hajra van szükség, amíg képes 21 fényévet ugrani. Na most nem tudom, hogy sikerült a Skydance-t átalakítani annyira, ahogy meg letoljam a többieket. De mindjárt megnézzük. És most derül ki, tehát ugye én a kalózkodással szereztem 3000 kreditet. Ez a kredit azóta csak fogy. Nem tudom növelni az értékét szinte lófasszal se, bár csak 231 000 van. Tehát a kereskedés a játékban valami borzalmasan szar. Tehát tényleg húgyér szarért tudunk csak eladni bármit is, és ez akkor azt hozza magával, gyerekek, hogy annyit kell güriznem konkrétan, tehát nem értem az fejlesztők agymenetét, tudjátok? Tehát én játszani szeretnék, értitek? Reggel elmegyek dolgozni megyek reggel, este játszani szeretnék. Ezt jó lenne, ha Bethesda menedzsmentje is agyilag fölfogná. Értitek, mit mondok? Tehát reggel dolgozom, este játszani szeretnék. Nem dolgozni még egyszer, hanem játszani. De úgy látszik, hogy ezt így agyilag ott amerikai a köcsögök nem bírják fölfogni. Ők azt mondják, hogy ha te ember vagy, akkor dolgozz az életed végéig, nehogy játsszál, nehogy szórakozzál, mert a végén még jól éreznéd magad. És milyen dolog már ez? És különben is a pénzedet azért elfogadjuk, azt adjad, és a pénzedért te magad dolgozzál. Erre mondom azt, hogy gyerekek, ez a játék egy kalapszar. Tehát így, ilyen szinten egy kalapszar. Tehát nem, én tudjátok, amikor ledolgoztam a munkámat és hazajövök, én szórakozni szeretnék, és nem újabb, több órát dolgozni. Ezt azt hiszem eléggé érthetően elmondtam. Na azt mondja, hogy szerezzünk egy hajót. Miért ez mennyit tud ugrani? Várjunk csak, várjunk. Én nem, vissza, pillanat. 16 fényévet, basszus. Akkor most az van, hogy tartunk egy 5 perc szünetet, gyerekek. Tehát 5 perc szüntje, és akkor végig gondolom, mit tudunk tenni, és azt megtesszük.
Oké, hangot visszaadom, visszakapcsolom a műsort, nem úgy, mint tegnap, véletlenül bemaradt a szünet videó egy órán keresztül. Na nézzük, akkor tehát ki kell szállnunk, és át kéne alakítani a hajót. Ennek elég erős a reaktora, úgyhogy egy új hajtóművet teszünk bele csak. Good to see you. Far the mighty have fallen, eh? Hey, what can I do for you? Milyen hajók vannak eladók? Nézzük meg. Azok, amiket neki adtam el egyébként. Tehát tiszta röhely. Azt mondja, hogy ezzel 21 fényévet lehet ugrani. És 126 000-be kerül. A reaktor csak 18-as, a pajzs 450. Ezzel 24 fényévet lehet ugrani range-ön. Van fegyverzet, de nem túl erős. Na. Oké, nem legetnek. Na nézzük, azt mondja, hogy akkor módosítsuk a hajót. Azt mondja, hogy ugrási társ csak 16 fényév. Tehát a ugróhajtóművet kellene, ami ez a reaktor, és itt van ez a hajtómű, ugrási távolság az. Ezt töröljük, és keresünk egy olyan tációs hajtóművet, B kategóriás, az a baj, hogy várjunk csak, A kategóriás reaktor? A. Akkor nekünk A kategóriás hajtómű kell, tehát azt mondja, ugrási tolóerő 19, 27. Ha. Ó, hogy... úgy rendesen. Oké, azt mondja, ugrási távolság 23 fényév. 21 fényév kell nekünk, ha jól emlékszem. Oké, tehát 23 fényévet tudunk most már ugrani. Még mindig nem telt el 2 nap, de igen. Azt mondja, nem vásárlás, ez nálam van, tudsz. Nem baj, csak tűnjön el tőlem már a sok cucc. Jaj. Skydive. Te mi a jó? Ez kiabálna a gyerekek. Halla! Te mi a pöcsömet keresel a hajómon? Na, ugorják ki a... Ezért, mindjárt. Kidobjuk gyerekek a űrbe. Szkafander nélkül. Hát ilyen még nem volt. Na, csak úgy, itt egy tisztán, mint a kermanok gyerekek, tudjátok, amikor bejönnek az űrhajóba, amikor nem akarom, hogy legyen benne kerman. Itt meg a emberkék szállnak be a hajóba. Csak úgy, egy vadidegen, beszáll a vadidegen hajóba. Csak úgy, fasza. Na, dobjuk ki. Ugye én voltam kalóz, úgyhogy a fehér, illetőleg ugye itt a másik. Na várjunk, szerezzük meg előbb ezt a 2 dolgot. Tehát... Oké.
Megszállunk. Lassan regenerálódunk, persze. Itt van még ez a vadidegen? Elég kíváncsi vagyok. Mi a pöcsemet keresel itt, te szerencsétlen? Ez tényleg... Hogy a francba került ide? Hajó. Skydance. De hát... Andrea, Barrett, Heller, Lynn, Sara, Aszkó, nem kéne. Nem kellenek. Tehát tényleg engem menthetetlenül, vagy nem is tudom, hogy mondjam, iszonyat mód zavarnak ezek a NPC-k. Inkább hátráltatnak, mint sem segítenek. 5,055 G. Túloldalán lesz. Megjöttek a csillagszülöttek. Na persze, pont oda jönnek, ahova nekünk kéne. Egy elhagyott megfigyelő állás. Does the UC really think sysdef scares us? Kalózjáró. Nobody can stop the Crimson Fleet. Na ugye, mivel én már voltam kalóz, így azért nem támadnak. Nem egy hátrány. Kalóz bandita, látjátok? Tehát nem támadnak minket. Glad you're in the fleet. If you weren't, I would have killed you already. As long as the credits keep rolling in, addig jó az élet, amíg van kredit. Még egyszerű emberkék. Fene ebbe a fegyverbe. Még egy lelet. Oké. Hát ennyi volt, mehetünk is. Merről jöttem, merről jöttem.
Jó irányba megyek. Ha, esküvően megöltél volna mi. Rágyűrök, ennek is vannak előnyei. Nem mondod, hogy megint beszélni akarsz velem. Nézzük, azt mondja, hogy nem aktiváljunk. I'm listening. Sure, go ahead. Kár volt. My parents considered themselves to be. By the time I was old enough to start questioning, it's not that I don't want to believe in anything. Having been out there in the Starfield, I'm sorry if that disappoints you, but don't worry. Pedig az előbb azt mondta, hogy ha lenne egy kis időm, akkor beszélne velem. Nincs időm. Kész. Slussz. Aha. Na nézzük tovább, gyerekek. Az arra van. Freya. Kutatólaborba. Erre emlékszem, ez jó. Ez izgi lesz, gyerekek. Ez tényleg mi az Istent keresik, gyerekek? Tehát agyam megáll. 0,8G. What are you trying to pull? Really? The high energy research. Alright. I don't know what's going on. For security, I'm going to have to ask you what's inside. Stay with me. I'll get the door. I'll watch things from out here, and you go do what you need to do. Jó, ez elég egyszerű. Eddig. Tele vagyok fegyverrel, de tiszta az őrület. Ez jó. Attention all. I am declaring accordion. All sections are now on orbit. Senior staff, protocol, Delta. Use out. There. Be right with you. Ez érdekes lesz egyébként, tehát siethetnél jobban, na végre. Ethan Hughes, Chief of Security. If you'll follow me, we'll take the back way up. Hátsó bejáraton, mert arra nem lehet. Hoppá, menni. Jönnek az érdekes dolgok. Don't touch anything. So, hoppá.
Easy! Easy! What the hell was that? 1 minute, you're following me, and then you're just gone. Minute later, you pop in out of nowhere, looking like you were in the middle of a... But there's nothing here. I should have never let you inside. What is this? Some kind of... Look, I don't know what's going... Come on, this way. Anyám. Ez ugyanaz a hely, csak mégsem. Oh, thank God. The distress signal. What do you mean? Wait. Hughes. No. Ha The csak. accident. Ez a baleset mellékhatása. The probe is still feeding power. Right. We were stuck 3 months ago. I was calibrating and it caused a gas leak. Mind meghaltak. An artifact. Disappear. We should. Wait. She's back. All right. We're on our way up. Hughes out. I was just... Hol az egyik világban, univerzumban vagyunk, hol a másikban. Ez elég egyszerű, tehát ez egy multiverzumos játék. Tehát hol az egyik univerzumban, hol a másikban. Kicsit másképp történt a történet, és valahogy összemosódik a kettőnek a határa. Azért kaptuk meg ebben az univerzumban, annak az univerzumnak a... This way. Come in. Kaya Patel. This is our chief. Ethan said you Director, you can't be... Look, I don't know who you are or what you're doing. Excuse me? That is quite a claim. What makes you think that? Raphael? Wait, burned out? The leak. Director, there was a hydrogen leak right after the accident. It was contained in a minute. But if it hadn't been... Another universe, though. That's a lot. An artifact? You mean the source of the distortion? Really? That's all you're gonna... No. You have a prior connection with them then. Maybe that's why this is only affecting you. This facility and the research level 2 kilometers beneath us were built to study a gravitational distortion. 3 months ago, our chief engineer, Raphael, was We still don't know what happened. There was a series of explosions. What do you think, we haven't tried? We could shut it off manually, but the entire research level is locked down. Le sem tudnak menni oda, How? I told you the research... What? In this other universe, Raphael survived. He made it back from... Take it. And... This is crazy. But first, we have to do something about your shifting. We can't shut down the probe, but it's risky. We don't know. All right. Then it sounds like we have a plan. Na, végre. Come with me. Most ezt a nőt kell követni, állandóan eltűnünk, föltűnünk mögötte. Tehát tulajdonképpen kapunk tőle valamit, mivel tudnánk irányítani ezt az eldűlést. Hát akkor így mi irányítanánk a dolgot, és nem magától történik meg. Anyám. Egész jó a dolog.
Hello. Oh, what happened? What? How? Look, if you think things are... I don't understand any of this. We can get out through the pantry. Here's the key. Tehát kaptunk tőle egy kulcsot. Keep it together. Keep it together. I'm not sure. Nehogy valakit lelőjek a végén. Ha itt is hülyék lesznek az NPC gyerekek, frankon törölni fogom a játékot. Tehát kurvára elegem van abból, hogy idióták a programozók. Hours to... How should I know? I just want to get out of here. Go. I was in the lab, working on the frequency calibration for the... I heard the tank's rupture. I jumped back into the control room. But I was trapped. If I had gone the other way, maybe I could have made it to the ventilation controls. I don't know. What? Oh. You relax. You just poked into my locked office. So much for security protocol. Down the hall. Take the stairs next to the atrium. Yeah. Let me get the doors for you. And done. Is there anything else you need? Bigger than you'd expect. We've got a particle accelerator. Whole lab complex. The high, real, state-of-the-art. Mit csinál valójában nem ért hozzá. That's right. Has been since the accident. The whole system's on a hair trigger. Camera spot anyone not in the staff. Értem. Nehogy... Kutya olyan hangjuk van. Na végre eljutottunk idáig. What, did you get lost in the hallway? Right. This is the probe control unit. Most of these controls aren't responding. I'm going to very carefully adjust the settings I can. There's no way to tell what's about to happen. Pay attention and be ready for anything. I'll begin by adjusting the energy feed of the electron beam array. We're at 93 teravolts. Calibrating to 95, 97, 100. Nothing. Let's try the other way. 91, 89. What the? Okay. It looks safe to approach. What in the world? It's a microdistortion. Flux pattern matches the distortion in the lab. The setting is just exposing it somehow. Step into the distortion, please. I don't know. Nothing. No, hold on. There's a slight pattern change. Some kind of resonance. Right, stay there. Let me turn the beam up for a moment. Calibrating to 90, 91.
Úgy értelme nincs annak, amit mond, de... Itt a kalibráló készülék. What happened? So, the lower setting causes the distortions to manifest. Keep it on the lower setting until you want to ship. I'd give you my control unit, but it looks like... Igen, van. Love to take a look at that when this... Right? If you can get down to the research level, you need to make your way to the high energy. Disengage the power interlocks. Jó, oké, tehát energiát kell megszüntetni, bla bla bla. It really is just down the hall. Well then, if you need supplies, I've asked Dr. Barakova to take care of you. It's silly. Before you go, there is... If this experiment is the cause of your shifting, what happens then? There's no way to be certain. Nishina is a closed system. When you shut down the experiment, you are the outside observer in the system. Whichever reality you are in, at that moment, is what will become real. Oké, tehát ahol leállítjuk, abban a világban rekedünk eddig, ez jó. But as the direct, it's not an easy decision, but now it's time. With the network offline, we can't shut down the security system on the research. Ethan, unlock the elevator. Research level. I'm aware of that. All right. Good luck, dear. It's been... Lenyűgöző volt, abszolút. Milyen ellátmányt? Hello. Nézzük meg azt az ellátmányt. Tatiana Barakova, station's doctor. I can spare a few. Beyond that, I am not your therapist, your psychologist, or your cosmetologist. You won't even need a bandage. Hold still. There. Elvileg akkor most már egészségesek vagyunk. Prima. Már legalább ennyi. Excuse me. Wow. Nem tudok átmenni. Kár volt bejönnöm. De megint ugyanaz a bajom, mint volt. Tehát konkrétan megint nem gyógyultam meg. Á, az Isten pályát már. Van még ezekből? Olyan bánat. Ez kár volt, most át kell. Hú. Nem. Itt meg működnek a liftek ebbe az univerzumban. Érdekes, érdekes. Alakul ez, gyerekek. Jó, itt az volt a lényeg, hogy le tudjak jutni a lifttel, tehát itt gondolom nem tudok lemenni. Security lockdown is active. Emergency override controls are available on designated security terminals.
Nincs fal. Beginning combat protocol. Ennyi bajom lett így hirtelenjében. Mérgezés. Ó, mérgezés. Hát meg vagyunk mérgezve. Úgy imádom. Van egy ilyen gyógyszerem, ami mindenre jó. Arra meg szerintem előbb-utóbb csak sikerül minden. Várjunk, hova kell mennem? Most át kell mennünk a másik világba. Jó, nem aktiválás, nem, baszki. Torony kikapcsol. Oké. Ezek most már ránk vigyáznak. Nem, de rám. Ó, távoli robotvezérlés. Nincs jel, jó? Ajtókat kinyitottuk. A security lockdown is active. Emergency override controls are available on designated security terminals. Nem jó. Arra kéne átmennünk. A fenébe.
Hová kell mennem? Oda lentre. Olyan. Kéne valami... Az isteni. Nem ezt akartam, de mindegy. Végül is. Oda kéne bejutnom. És itt nincs fal. Mérgezésem van. Hát megint ez a kurva mérgezés. Segély. Macera, de megoldható. Hova nem ugrott az a robot? Nagyon érdekes a mozgásuk. Ó.
Megvan. Hű. Ebből rengeteg lőszerem van. Na nézzük. Ez kevésbé, ugye ez nem robbant föl ez a... egész. A királynőjük kellett nekem ide, az hiányzott. De úgy nagyon. Hol a bánatban? Sziszeged. Akadjak már el valamin, azt úgy imádom. Controls are available on designated security terminals. Mi van? Ja, igen, itt van. Hú, egyik univerzumból a másikba, gyerekek. Fenébe. Eléggé egyszerű dolog egyébként így. Csak néha össze lehet keveredni, de ahogy más, ilyebasz nincs. Szóval, amelyik oldalon bezárjuk, gyerekek, a kaput, azon az oldalon maradunk. Ugye ebben az univerzumban már voltunk, ugye szerintem úgy zárom be, hogy a másikba ragadjak, mert kíváncsi vagyok rá, hogy mi lesz, de ez itt egy elég jó kis harc is lesz, mind a két oldalon itt robotok, ott pókok, vagy mik ezek rohangálnak, úgyhogy inkább most egy picit előrébb hozom azt az 5 perces szünetet egy 10 perccel, és most tartunk akkor egy 5 perc szüncs így gyorsan, és akkor utána a másik univerzumba ragadunk.
Oké, gyerekek, hang is vissza, kép is remélem mindjárt meggyűn. Meg hát. Az, és akkor nézzük is ezt a dolgot. Ó, remélem a hang is marad, jó? Oké. Szóval át kell mennünk, mindenkit lehentelünk, hogy ne legyen gond. Először a robotokkal kezdem. Hol van még ilyen vata? Basszus! Csúnyán végzem. Az bizony, hol van még? Ez most hogy ki? Tehát itt vannak különböző részek, ahol ezeket meg kell állítani. Van még, ami lő ránk. Nézzünk olyat, amit esetleg innen nem tudunk kikapcsolni. Valamiért tegyük föl. Megnézzük, hogy a másik univerzumban le tudom mindet állítani? Nem felét. Lentre kéne eljutnom. Még kettő van. Hát akkor megvan ez a kettő. Jó, és itt ebben az univerzumban ragadunk. Erre kíváncsi vagyok, mi lesz ebből. Mi sül ki ebből? Hol tudom leállítani? Ott tudom leállítani. Oké. És ezt a valóságot választom. Melyik az igazi vajon? Nem, persze mindegyik. Az elméletek szerint, de...
Hol tudunk kimenni? Aha, az óriási. Az lesz az igazi, ha nem tudunk kimenni. Illetőleg, hogyha ez egy másik univerzum, akkor is nincs is itt az űrhajónk. Tehát akkor most mi van? Aha. Kíváncsi vagyok. Hogy oldották meg a fejlesztők? Hello. You're back. I wasn't sure if you were... I mean, not that I'm not grateful. Yeah. Megértem le, de az igen. Van elég ego. You might still be able to use. You're welcome to anything else you find lying around too. Rengeteg szemetet. No one's going to miss it. As for me, now. Careful. Those things could be anywhere. There's nothing left here. Come on. Let's go. Keres itt a hajóm? Ez egy másik univerzum. Ahó. Egy másik univerzumban mit keres itt a hajóm? Tehát... Forgive me for pulling you aside again, but, well, the emissary, the hunter, I don't know where to begin. The fact that I feel like most of the knowledge we've amassed... Yes, that's exact. We've been pushing further and further outwards from our home. The current problem relates closely to the nature of humans as a species. But it has made a difference. Here we are, caught in the middle of some sort of... You'd think that a technologically advanced society would have evolved. It almost makes me wonder if entering the Unity has done them more harm. No, that's not... When you pass into whatever lies, will you remember your life as Szóval át akarok menni? Will the hunger to collect the artifacts consume your life like it's clearly consumed? Let's go! Na jó, menjünk. Nem lehet, mert végig kell hallgatni. Forgive me for pulling you aside. The emissary. I don't know where to begin. The fact that I feel like most végig. Yes, we've been pushing for our current problem. But it has made it... Here we are. You'd think it igen, az, hogy hiába jutottak túl az emberek ezeken a dolgokon, és lettek csillagszülöttek, ugyanúgy kicsinyisek és civakodnak, és maguknak akarják az egészet. Úgyhogy nyilván válunk, tulajdonképpen nem változott. Van benne valami igazság, mert az ember nem változik, legalábbis nagyon-nagyon hosszú idő kell a változásokhoz. Alapvetően a viselkedésünk tök ugyanolyan, mint mondjuk 100 000 évvel ezelőtt. I suppose I've ruined. I'll let you get back to whatever you were doing. There's something I need to talk to you about. Nem akarok, nem. Remember our last conversation when you told me that? Well, it got me. Just because I wasn't familiar with the experience. Az elődöd. Really? Igen, ugye 50 éve alapult a Constellation. All of the... Oh yes, absolutely. I didn't mean to compare. Aja was the one that taught me the ropes at Constellation. Now that you... Honestly... Exactly. For me, it was all about the... There was nothing quite like... Oh, I find that sort of... I'll take that as a compliment. You know, all this talk about Aja reminds me... No, she retired. Come to think of it, if we're ever out that far... Well, I don't expect you to be a... You see, it's clear that we...
Good. Anyway, that's all I had to... És végre mehetünk, basszus. Ó, nem igaz, még mindig vele kell dumálni. Yes? Hey. No, it's fine. You mean apart? Well, let's see. And abszolút nem érdekel egyébként, de végig zongorázzuk. That being said, before we called up, and before you ask, the band never really... Kösz. Oh, okay then. It's not safe to talk here. Okay. Captain on deck. Ez mi a pöcsöm? Na jó van már, tényleg. Ez komoly. Komolyabb. Milyen, hogy mászkál már hajómon? Hát? Istenem. Meg akartam fogni, erre külső nézetbe csapott. Ez komoly, tehát nem megfogta a létrát, hanem külső nézetbe baszott. Óriási. Néha tudám ez a játék olyanokat mutatni, hogy agyam eldobom. Menjünk a pöcsbe. Már kezd elegem lenni belőle. Oké, Nova Galactic. Mennyi energiát küldött ez nekem az izére? A gravitációs ugrásra. Rengeteget. Ez a föld körül van. Ugye meglátjuk, hogy mi van itt. Gyógyítsuk meg magunkat tényleg. Ja, tényleg. Hozzártuk a leletet. Nem, vissza. Ó, már komolyan. De ha beállítottam, hogy a Nova Galactikára menjünk, akkor a jelölő miért mindig a kurva űrhajón van? Tehát... Nem ezt nyomtam, ezt igen. Ó, anyám. Tehát itt van, menj a Nova Galactikára, ott vagyunk. Itt vagyunk, baszki. És még mindig azt a kibaszott szar mutatja. What's that? Üres.
Tehát valamiért nem ugrott arra a küldetés, amire kéne, hogy ugorjon. De már nem emlékszem rá, hogy itt mit is akarunk találni. Mert ugye bár ő most vissza. Tehát menj a Nova Galactica kutatóállomásra. Ott vagyok, bazd meg az anyát, te köcsög szar játék. Komolyan, tehát na. Na mindegy. Az bizony vattafák. Mindjárt jönnek a vattafák. Hogy már! Abban mi van? Az a baj, hogy nem aktiválódik az, aminek aktiválódni kéne. Mert a küldetés még mindig így félúton marad saját magán, bazd meg. Kilőtt pont. Jaj. Azt csinálom, várok 5 napig. Szóval ott lenne valami, amit... Szóval gyerek, ezt tényleg nem hiszem el. Tehát, hogy ennyire szar legyen a játéknak ez a része. És nem ez az első eset, és nem ez az első eset, hogy a Bethesda játékában főküldetés befagy, beszarik, tönkre megy. Ami miatt nem tudsz tovább menni, úgyhogy vissza kell menni, vagy újra kell kezdeni, és az a baj, mert a Skyrimban is ez volt. Megvan nekem eredetiben a Skyrim, gyerekek, a Skyrim 5, és nem tudom azóta végigjátszani, hogy megvan. Mert mindig valamelyik főküldetés úgy beszarik, bazd meg, hogy nem lehet tovább menni. És nem igaz, hogy ezen nem képesek túllépni az ilyen kurva hibákon. És akkor ez már hány év? Lassan 20 éve folyamatosan hibás szart gyártanak. Hogy elmehetnek a kurva tetves anyjukba.
Kutatóállomás, basszus. Pedig itt is volt valami egyébként ezen az állomáson, nagyon jól tudom. Ó, mondjuk ezt most én néztem be, de... Hát ez, igen, ezt most én néztem be. De már futottam bele sajnos tényleg abban, amit mondtam. Ebben a játékban is. És hál' Istennek, a Skyrimnál az tényleg vége. Ott egyszerűen nem lehet tovább játszani. Hiába csinálunk korábbi mentéseket, töltünk be egyéb, egyszerűen úgy beszarik a küldetés, hogy nem lehet tovább játszani. Itt még ilyen nem volt, mert egy korábbi mentés betöltésével gatyába lehetett rázni a dolgokat, legalább ennyi. De hogy még mindig tényleg ugyanolyan hibákba belefussak, mint a 15 évvel ezelőtti játékok, na az már nevetséges. Konkrétan. A hülyeség ne továbbja. Van benn valaki. Belülről van bezárva a bázis. Akkor a kulcs hogy került kívülre, ha ez belül van bezárva? Anyám. Tehát... Prisma Project. Prisma Project. Jézus anyám. 6. gravitáció. Look at the state of this facility. I wonder why this place was abandoned in such haste. A Nova Project. Na nézzük a Nova Project-et, de gyorsan, gyerekek. Hol van? Fölöttünk? Hogy tudok oda felmenni? Nincs semmi kijárat, bejárat, vagy valami? Hogy a fenelje meg. Engine spin-up time almost complete. Total time 5 minutes 22 seconds. Right on schedule. How are the helium-3 valves holding, Nova? We double-checked the leakage concerns this morning. Az első gravitációs ugrás. Any changes to the calculation sequence from Voltaire? No changes since we uploaded the last figures yesterday. It's a clean shot from here to Jupiter. One day the computer will be on board the spaceship. Just imagine that. One miracle of science at a time, Canaveral. Counting down. 5, 4, 3, 2, 1. Canaveral, are you reading? All clear, Nova. Indicators look good. The ship should be cruising Jupiter's orbit right now. It's amazing Visual to think that confirmation we're will be standing on the possible same in planetary body where humankind first ventured into space. But the speed of light is on the slow side these days. How does it feel to break the laws of physics, Canaveral? We're all pretty excited down here at NASA, I won't lie. Excited enough to tell me where you got the original data? Not in a million years, Nova. Tehát. Miért nem lehet gyors utazni ugrás vagy zuhanás közben? Tehát a NASA-nál létrehozták az űrugrást. Oké, nézzük meg tovább a dolgokat. You know when you're ready to launch. De van benne valami, hogy elmondják, hogy hogyan jutottak a adatokhoz? Nem mondjuk el. Tehát valami titok van benne. Így az emberiség azért hagyja el az űrugrással a Földet, mert hogy a légkör eltűnt. Nuku légkör.
és keressük a názát. Már mi marad belőle. Irány a föld. Oké, landoljunk egyet. A föld teljesen kipusztult, légkör hiány, minden tönkre nem meghalt, elpusztult. A víz egyből ugye szublimál, azonnal elpárolog, vákuumban nem képes folyékony állapotban maradni a víz. Mert vagy fagyott állapotban van, vagy szinte azonnal elpárolog. Egy G. Oda kéne majd eljutnunk. Csajci, le vagy maradva. Oda kéne feljutni. Unless I'm mistaken, that's one of the launch towers used during the evacuation of the Earth. I can't even imagine the chaos. Olyan. Innen indult el az emberiség a csillagok. Oda föntre? The most likely way into the NASA facility would be via tápegység, ez biztos jól fog jönni. Az a baj, pont... Ezt úgy kéne elkapni. Most ugye egy energia pusztpak lenne ide az igazi. És nem. Ez az. A végén csak sikerül. Kéne egy energia akármi. Ruhák nélkül, hát ha nincs légkör, miért maradnák itt? Itt van még 2 darab energiacella, ezt visszük magunkkal. Hát, ha kelleni fog. Na, ott lehet hívni. Oké. Na. Na, végre. Ez kicsit ilyen gázos ez is, hogy... Na mindegy. Eresszük el. This looks like it was some type of crew prepper. Az indítási eljárások... Station log. Dr. Judith Tatien. The recent delivery from Mars is unsettling. I was expecting samples on station log. Dr. Judith Tatien. I've been trying to contact Dr. Isa, Victor, to see what is going on. His team has completely commandeered one of the labs with those 2 military handrails. Station log. Dr. Judith Tatien.
Atomic. Never been so nervous since I defended my dissertation. 4 hours talking to Victor and his team about theoretical methods, atomic bonding, even a half-hour diversion with magnetism that I'm pretty sure was to throw me off the trail of what we were actually talking about. Then I got to see the lab. I don't know how much I should say, but the periodic table just got thrown out the window. Itt vagyunk a NASA-ban. Oh my goodness. Some of the artifacts here are from the earliest years of NASA. Oh, what a shame. Az benne a poén, hogy amikor ide értünk, itt már nekem, na mindegy, hagyjuk, előszük el. Left behind to deteriorate. Egy Mercury. Mercury szkafander. Egy Kerbal Space program kabin, gyerekek. Ez ne. Ez egy KSP-s kabin, lehet látni. Ez mindenféleképpen tuti Kerbal Space programból van. Ó, itt már egy gravitációs hajtó. Calculations came from. There's something wrong with the math? I think it's quite straightforward. Anyagmintát se tudtak kivenni. Tehát akkor ők is találtak egy ilyen erekét. No success extracting even a sample of material from the object. No explanation for the gravitational effects. No motion graph to explain its harmonic frequencies. They were clearly testing space habitat viability in this area. It seems as if they knew the inevitable was on the horizon. Not much left of this geology laboratory. Ironically, the surrounding rock appears to have sealed the fate of this part of the facility. Energiát kell tolni. Ez ennyi? Olybá tűnik. Elég jó kis labirintusok ezek. Nem, egy irányú, tehát legalább ennyi. Csak eljutunk oda, ahova szeretnénk, vagy nem. Már össze vagyok teljesen zavarva. 36-os szintű ősrobotok, még az őskorból.
It appears we've found one of Vasco's long-lost relatives. Sure he'll be thrilled to find out. Az egy kettes. Még meg is dögnünk rádióaktivitásban, egyre jobb. Megtudjuk, hogyan tudta az emberiség elérni az első gravitációs ugrást. Simán telefon, nem. Project log. Dr. Victor Isa. We turned on the prototype today. The gravitational field around it began to fold as we long suspected. Project log. Dr. Judith Tatien. I watched the gravjet tests from the moon today. It was the first time we were able to talk to the team at Nova Galactic directly. So many things. És mindenki nagyon happy, sikerült végrehozni egy olyan hajtóművet, amivel a világ végére is el lehet menni. Nagyon hurrá! Expeditions to Alpha Centauri and beyond. It's also overwhelming. If there's a way to access the deeper sections of this storage area, I'm certain we'll find it. Decades before we know what all these side effects of operating a grav drive can be. But no one wants to hear that right now. Like a bunch of pioneers racing towards the edges of the frontier without knowing about the grizzly bears in the mountains. Akkor 1, 2, 3, 4. Pont nem jó helyen. Francban.
Nem tartott, dehogy nem. Sokáig tartott. Ide kellett jönnünk. Még azóta is aktív. I never actually got to visit your labs back when we were working on the grav drive projects. Seems like ancient history now. Only thing we're doing these days is launching weather satellites. Guess this is as good a retirement as any. Úgy látszik, valami problémát is okoztak a Földnél. You help manufacturing scanners to better track these new meteorological patterns we're seeing. Our guess is that the poles might be naturally shifting, causing some Tehát... gravitational fluctuations. I know what I'm seeing, Victor. Szóval azzal, hogy létrehozták a gravitációs meghajtót a Földön, egy ilyen erekelés segítségével, tönkre is tették a Földbolygót ezzel, akaratukon kívülről, és ez okozza, tehát a gravitáció, az, hogy az ember kijutott a csillagokba, a Föld pusztulását okozta. Ennyire egyszerű. Vigyük magunkkal az erekét. Hogy megyek oda be? When I touched the anomaly, I experienced 12 days of lost time. I met myself. He told me everything that has since come true. The grav drive equation, the tests on the moon, Earth's atmosphere sputtering away because of what we had done. But igen, he also told me about a city thriving on a planet orbiting a distant star. Nem tudok bemenni. Human culture, art, music, lifestyles evolving and shining brightly across all of space. What price would I be willing to pay for that future? Maybe you don't believe me. Maybe Judith was right and I'm just a coward who wants to believe his mistakes were justified. But everyone has forgotten about the real origins of the grav drive. This artifact from Mars. I hope you make better use of it than I did. Okay. Constellation, we've arrived on the surface of Earth. We need to discuss what you found. And it looks like other Starborn got here before us. So, you might have company. Oh, már a francba. Packs for a reason, you know. Kösz. Egy egyszerű ugrást nem tudott megtenni. Ez itt most meg murdelt, vagy mit csinál? Oké, és most ki kéne mennünk. Duplikátum. Azt nem tudom, ezzel a kvantumgenyával mit lehet kezdeni, mert nem jöttem még rá. Amit kapunk a megölt Starbirdnek után. Olyan vicces ez a játékban egyébként. Mondjuk úgy röhelyes.
lenne, még azt mondanám, jó. Már nem izgalmas az a baj. Másik út. Oké, akkor marad még egy 3-as. Nem, ez 4-es. Az nem jó. Próbáljuk meg így, akkor az sem jó. Marad egy 2-es. Ez így jó. Done that before. Honnan lő? Valami régi földi fegyvert szereztünk. Hozzá 500 lőszer. Hova kéne menni? Na, akadjak már el! Fölfele a fejjel elég jó. Újra innen kijutunk, gyerekek. De bejutni milyen nehéz volt. Kijutni.
Ezekkel úgy látszik állandóan harcolni kell, úgyhogy... Jó kis kalasnyikov gyerekek. Do you understand now why I asked you to come here? An easy trade, honestly. Why have one more? Jaj. Don't you see? The power. How many would have chosen Earth? You see the hypocrisy. Mind a kettőnek igaza van. Hát gyerekek, ez egy olyan dolog, amikor két embernek teljesen mást mondanak, de mégis mind a kettőnek igaza van. És ezt mondjuk úgy, hogy összeférhetetlen, de sajnos van ilyen. És akkor majd lesznek háborúk. Don't be a fool. For once. Well, look. You've made your choice. Meaning? Mindkettőt elküldtem a büdös picsába. Ennyire egyszerű. Így legalább mindkettő fog rám vadászni. Ennyire egyszerű. Menjünk a NASA-da 3-ra, kinyilatkozás, ugye várjuk ezt az 5 napot, majd megvárjuk a kinyilatkoztatás. Szól Alpha Centauri, menjünk a csajára, addig is. Akila, oké. És landol. I have things for you. Kösz szépen, a szemeted nem kell, dobd el a picsába, már bocsánat, de az. Dobj el a jó francba. Tele vagyok szarszeméttel. Már mehetünk is rá. Akkor eltelt 5 nap. Tehát én úgy vettem észre, hogy azért 5 napig nem kóvályogtam a Földön meg a Holdon, de hát eltelt 5 nap, na egyetlen. És milyen idő szerint? Mert itt például tényleg eltelt annyi, azt mondja, hogy eladás. Ilyenem van már egy... Kijött a kezemből, mert most a kalas van benne. Azt hiszem az 9x39-et lő, de nézzük meg. Azt mondja, hogy 762. Tudunk ilyet venni például? Ennek eladok, amit még lehet. I feel as though I've lived here all my life. All kinds of things. What are you looking for? Ó, van még fakacsám, de jó. Ó, basszus, ez kár volt. Na mindegy, lehet, hogy nem kell. Az kell, basszus. Kap be. Jaj, van nálam egy csomó tök fölösleges dolog, jó?
űrruhából is van egy rakat, buszpakból is. Erőbuszpak nem kell, alapbuszpakkal tök jó el tudok szórakozni. Ez viszont már jó. Eladni nagyon. Oké, akkor ezt adjuk el, ezt adjuk el, ezt adjuk el, ezt. És már nem tudjuk eladni. Akkor ezt, slussz, így akkor most föl kell raknom egy újat. Buszpak nincs felszerel. Akkor mehetünk vissza. Ja, nem. Lőszert akartam venni. Az pedig... hol is van? Itt. Sure, Laredo. Outlaws. Just so you know. Egyszer kell 11 millis. Azt mondja, hogy 11 millis. Jaj, nem. Itt van. Oké, na most már megyünk. Oké. I have something for you when you have a moment. Megvan. Oda kéne jutni. Rendszerről rendszerre, keresztül a bolygón, gyerekek. Átugrunk a bolygó magon. De messze van. Elment messzire. Ó, van még, basszus, nem fogytak el. 56-os szintű, behalok. Milyen messze van? Mint a 2 lenne ott. Remélem nem azt lő. Ez 2 van egymás mögött. Most itt áll. Kiírtottuk őket. Ahogy illik. Jump. Megvan a jump, gyerekek. Na nem áll, most megint valami dumáljunk. No
eltemetett templomnál szálljunk, de még van valaki. Menjünk ki ebbe az aszteroidákból. Wow. Hát. Ez is útban van állandóan, tehát... Is mining on the schedule today? Ki fogom rúgni az összes NPC-t, gyerekek, komolyan, tehát... Kurvára nem éri meg, hogy állandóan velem jöttök, jó? Tehát maradjál itt. Igen, igen, húzzál el a pöcsbe. Tényleg, na, elegem van belőletek. Akkor megdöglünk, basszus. De ezek újra fognak. 31 darab gránátom van. Vannak hárman is. Hogy a fene egye meg. Mit keres? És gyűlölt a külünkbe. Hát nem elég ez a szar a nyakkofámba. Nem tölti meg a fejed, annyira imádom. Még
nem fogynak el, az Istennek se fogynak el. És itt uncsi. Az ilyen boss fightokat egyszerűen ne tudják a mai napig elfelejteni a játék tervezők, tehát hogy kötik magukat hozzá, tehát olyan elavult dolog. Tehát hogy miért nem lehet ezt egy játékot úgy befejezni, hogy egyszer oda megyek, és meg van oldva a játék. Tehát, ahogy szokták mondani, egyszerű befejezni. Hát milyen érdekes lenne, mi? Olyan, mint hogyha szentségtörés követnék el ezzel. Hát a fölmennek, lemennek. Még onnan is lő valaki. És még az Istennek se fogynak el. Tehát égjél, baby, égjél. Anyám. Még van ilyenünk is. Hogy akadjak már el a félek, tehát... Na. Tiszta röhely van. A hasságokon elagad az ember, tehát... Korábban... Na, jó a szív plusz. Ez elég rendesen van szétszórva a cumó. Ugye meg kell ezeket keresni. Ezt kivettük. Oké, elvileg itt még van. Jó. Hát ez így ilyen harc lesz most. Elég rendesen kaptunk. Izop szakadás, na persze. Ezzel a fegyverrel viszont meg közel kell jutni. Nem igazán hat. No, várjunk, szintet léptünk. Ez elvileg valami energiafegyver, úgyhogy lézerek, mondjuk. Még van. Ha. Sima. Sima. Egy még van. Ugye ez még nem. Oké.
onnan jöttünk, arra megyünk, jó? Foglalkozom én vele. Az eltemetett templom, gyerekek. Na jó, az lesz, hogy innen fogjuk folytatni. Hát még nem értem el a végére, de lassan már érünk a végére. De szerintem már egy rész kell hozzá, és akkor végre megvan a vége, és akkor lehet, hogy Starburn-né alakulunk. Na jó, van, kellemes éjszakát nektek. Köszönöm, hogy itt voltatok. Sziasztok! You're part of Constellation now. Part of our family. We do not fully understand all that is at work here. No finer group in the stars to be unraveling this mystery. I'll follow you from here on out, Captain. Grab jump is ready. I love this part. These artifacts could be everything we've been looking for. Another great secret the universe is asking us to unravel. Human settlements throughout the galaxy could be at risk. We are not stopping. Whatever lies at the end of this road will change humanity forever. This is where we belong.